Jó napot! A mai napon egy ilyen multifunkcionális késélezőt mutatnék be. Igen sok mindenre használható. Némi segítséget nyújt az, hogy mit kell élezni, piktogramokkal fel van rajzolva magára a késélezőre. Nagyon nem lehet eltéveszteni. Ugye egyszer van egy metszóló, ez a legfelsőbb része, és mutatja, hogy a metszólónak melyik részét, pengéjét kell vele élezni. Itt a másik oldalra átmutatva, ez lenne az ollók élezésére szolgáló két pici acéltüske. Illetve még nagyon fontos, és számomra meglepő volt, hogy snitzert, aki használt már ilyet vala értében, azt is lehet vele élezni, mi általában csak kitörjük és viszontlátásra. És van egy plusz funkciója, ez egy kenőolaj tároló kis tartály, ami jelen pillanat üres, gyárilag üres, hogy nekünk kell beletönteni olajat, hiszen van az egy olajzó filc, ha magába szív, akkor megírezett pengét be is tudjuk egyből kenni a rozsdásodás ellen. Maga inkább úgy hasonlít inkább egy boxerre, mint egy multifunkcionális késélezőre, de reméljük, hogy aki megvásárolja, azt ki is fogja tudni próbálni. Köszönöm.